Unod már hogiasok munka elleneresem oljan a termes, mint szeretnéd. Hogi a paradixomok aprok, az uborkák pedig szárgulnak, bármit is csinálsz. A legtöbben azonnal a színes szákhoz mutrágjákért nyúlnak. De mi van, ha azt mondom? Hogi ezzel csak a tüneteket kezelet, a probléma gyökeret nem. Ma megmutatom nektek a kerteskedés szent grálját. Egi természetes csodasert, ami nem csak a növényeidet táplálja, hanem magát a talajt elesti úgyá. Ez a huminszavak, ez a szervesen ereje. A videó végére meg fogod érteni, miért dobhatod ki a legtöbb bolti tapoldatot. Ez hogyan fogsz háromszor annyi, de sokkal ízletesebb paradixomot szüretelni, mint valaha. Maradj velem, mert ez a tudás forradalmasítani fogja a kertedet. Mielőtt belevágnánk a szurujébe, tegyünk egi lépést hátra, és gondoljuk át, mi is az a talaj. A legtöbben csak egi közegnek tekintik, amibe a növényeket ültetjük. Pedig a talaj egi élő, lélegző ökoszisztéma, milliónyi mikroorganizmus, gomba és baktérium otthona, amelyek egi bonyolult hálózatot alkotnak. Ennek az életnek az alapja, a szerves anyag, vagyis a humus. Az évtizedekig tartó intenzív művelés, az asas és a mutrágjáza sajnos éppen ezt a humust és vele egi jut, a talajéletet pusztítja. A talajaink elfáradtak, szerkezetük leromlott. A huminszavak ez a szervesen nem mások, mint ennek a létfontosságú humusnak a legkoncentráltabb, legaktívabb részei. Nem egészszerűen csak táplálékot adunk a növénynek, hanem visszaadjuk a talajnak az elvesztett lelkét. Kezdjük az alapoknál. Mi is az a huminszáv? Képzelj elegi evezredek otaerokompostot. A növényi és állati maradványok lebomlásának legvégső, legstabilabb terméke a humus, és ennek a lelke a huminszáv és a fulvoszáv. Ezek hatalmas, komplex molekulák, amelyeket a természet alkotott tökéletesre. Úgy is hívják őket, hogi a talaj fekete aranya, és nem véletlenül. Nem közvetlen tápanyagok, mint a nitrogén vagy a foszfor, hanem sokkal többek annál. Oljanok, mint egi karmester a zenekarban. Nem játszanak egyetlen hangszeren sem, mégis ők irányítják az egész szimfóniát. A huminszavak szabályozzák a tápanyagok elérhetőséget, szerkentik a növények anyagszerejét, és javítják a stressztúró képességüket. Egi kanálnyi koncentrált huminszáv több ezer évnyi természetes talajképződés munkáját szuríti magába, és ezt azoszi erőt adjuk most vissza a kertünknek, hogi a növényeink a lehető legjobban érezzék magukat. És mi a helizet a szervessennel. Ha a huminszáva karmester, akkor a szervessen maga, a koncerterem és a hangszerek, a sen minden földi élet alapja. A talajban élő mikroorganizmusok, a baktériumok és gombák elsődleges energiaforrása, szervessen nélkül nincs talajélet. Ha a talajunk szenben szegény, akkor hiába öntözzük és trágyázzuk, olyan, mint a egi éhező embernek csak vizet adnánk. A modern mezőgazdaság egyik legnagyobb bűne, hogi a talajokat szó szerint kiszigerelte, a sentartalmukat a minimálisra csökkentette. Amikor szerves senet juttattunk vissza a talajba, lényegében terüli, a stalkamat biztosítunk a hasznos mikrobáknak. Ezek a mikrobák pedig meghálálják a gondoskodást, feltárják a növények számára a tápanyagokat, lazítják a talajt, és megvédik a gyökereket a kórokozóktól. A szerves szén tehát nem más, mint a talajélet motorja, ami nélkül az egész rendszer összeomlana. Fontos megérteni a hatalmas különbséget a mutrágják és a humus alapú tápanyagok között. A mutrágják, mint a nitrogén, foszfor és kalium, oljanok, mint egi energiaital, gyors látványos hatást érnek el a növényi hirtelen nagyotno, de hosszú távon kieheztetik és tönkretesik a talajt, mert nem potolják a szerves anyagot, a növényi egifajta függővé válik tőlük,
ezel Shemben a humin savak es a serves sen olian, mint egitelies RTQ, egeseges etrent, nemcak a növenit tápláliak, hanem a talaj telies ökosystémáját, hosszú távon építik a talajt, javítják a szerkezetet, a vízmegtartó képességet es a biológiai aktivitását, nem egi gyors löketet adnak, hanem egi stabil, fenntartható es egészséges környezetet teremtenek, amiben a növények stresszmentesen a saját tempójukban tudnak fejlődni, es ellen lobak lesznek a betegségekkel es a szárazsággal szemben, ez a valódi, fenntartható kertészkedés alapja. Nézzük meg konkrétan, hogyan javítják ezek az anyagok a talaj szerkezetét. A legtöbb kertben vagitul kötött, agiagos vagitul laza, homokos a talaj. Az agiagos talaj megrepedezik, levegőtlen, a gyökerek nem tudnak benne fejlődni. A homoktalaj pedig nem tartja meg sem a vizet, sem a tápanyagot. A huminszavak csodát tesznek mindkét esetben. A kötött agiak talajban a huminszáv molekulák összekapcsolják, az apró agiak szemszéket nagyobb agregátumoká, vagiizmorszákká. Ennek eredményeként a talaj porózusa, levegőse válik. A gyökerek könnyebben tudnak növekedni, ez a víz sem áll meg a felszínen. A homoktalaj esetében pedig pont fordítva működnek, bevonatot képeznek a homokszemcéken, ez összeragasztják oket. Így a talaj képes lesz több vizet és tápanyagot tárolni. Lényegében bármilyen típusú talajból egi ideális, morszalekos szerkezetű termoközeget hoznak létre, ami minden kertes alma. Az egyik leglátványosabb hatás a vízmegtartó képesség forradalmi javulása. A humus és a szerves anyagok úgy működnek a talajban, mint egi szivac. Képesek a saját szúljuk akár hússoroszának megfelelő vizet is megkötni. Gondolj bele, ez mit jelent egi forró, sáraz nyáron. A hagyományos talajból a víz gyorsan elparolog vagi, a mélybe szivárog, de egi humusban gazdag talaj sokkal tovább marad nedves. Ez azt jelenti, hogy ritkábban kell öntöznod, amivel vízet eszidot spórolsz, de ami megfontosabb, a növényeidnek folyamatosan rendelkezésére áll a nedvesség, nem fognak szenvedni a rövid száraz periódusoktól sem, nem lesznek kitéve a kiszáradás és a túlontozás okozta stressznek, ami a legtöbb gombászbetegség melegágya, a stabil vízháztartás egyenletesebb fejlődést, több virágot és több termést eredményez. Ez a lustakertes egyik legfontosabb trükkje, hagyd, hogy a talaj dolgozzon helyetted. A gyökereknek nem csak vízre és tápanyagra, hanem levegőre is szükségük van a légzéshez. Egi tömörödött, levegőtlen talajban a gyökerek szó szerint megfulladnak. Ez a gyökerothadás egyik leggyakoribb oka. Ahogy már említettük, a huminszavak a talajmorszák létrehozásával apró lektereket, pórusokat hoznak létre a talajban. Ezek a pórusok biztosítják a gázcserét a talaj és a levegő között. A gyökerek oxigénhez jutnak, a talajban zajló biológiai folyamatok során keletkező szén-dioxid pedig el tud távozni. Egi jól levegőző talajban a gyökerzet sokkal nagyobb, szerteágazóbb és egészségesebb lesz. Egi erősebb gyökerzet pedig hatékonyabban veszi fel a vizet és a tápanyagokat, és stabilabban tartja a növényt. Ez a felszín alatt zajló, láthatatlan munka az alapja a felszín feletti bőséges és egészséges termésnek. Ha a gyökerek boldogok, a növény is boldog lesz. Elérkeztünk a huminszavak egyik legcsodálatosabb tulajdonságához, a keletkező hatáshoz. Mi is ez? A talajban rengeteg fontos tápelem van, mint például a vas, a cink, a mangán vagi a rész. A probléma az, hogy ezek gyakran olyan kémiai formában vannak jelen, amit a növények nem tudnak felvenni. Olyan ez, mint a egi lezárt konzervdoboz lenne tele etelel, de nincs konzervnyitónk. A huminszavak és a fulvószavak a természet konzervnyitói. Ezek a nagy molekulák kelátokat képeznek, ami azt jelenti, hogy egifajta karomként megragadják ezeket a lekötött tápelemeket. Ez átalakítják oket egi olyan szerves formává, amit a növény gyökerei már könnyeden fel tudnak venni. Lényegében a növény számára egész védastalt teremtenek, ahol minden szükséges mikroelem elérhetővé válik. Ezért van az,
hogi huminsaval kezelt növényeken ritkában látni hiáni tüneteket, mint például a vasiáni okosta szárgulást. A talajélet felpezdíte se talán a legfontosabb hosszú távú hatás. A talajban elohasznos mikroorganizmusok, amikor hiza gombák és a baktériumok szimbiózisban elnek a növényekkel. A növényi cukrokat juttat a gyökerein keresztül a talajba, cserebe pedig a mikrobák feltárják neki a tápanyagokat és megvédik a kórokozóktól. Ahogy korábban említettük, a szervesszén ezeknek a mikrobáknak a fotápláléka. Amikor humus alapú trágiát juttatunk ki, lényegében egi hatalmas lakomát rendezünk a talaj apró segítőinek. A populációjuk robbanásszerűen megno, egi egészséges, mikrobáktól hemszego talajban, a kórokozó gombáknak és baktériumoknak sokkal kevesebb esélyük van elszaporodni, mert a hasznos szervezetek egiserűen kisorítják oket. Ez a biológiai növényvédelem alapja. Nem vegyszerekkel kell küzdenünk a betegségek ellen, hanem egi eros, egészséges ökoszisztémát építünk, ami megvédi önmagát. A talaj kémhatása, vagyis a pH értéke, kritikus fontosságú. A legtöbb zöldség, a semleges vagi enyhén savas közeget kedveli. Ha a talaj túl savas vagi túl lúgos, bizonyos tápanyagok felvehetetlenne válnak a növények számára, még akkor is, ha jelen vannak a talajban. A huminsavak kiváló pufferelőképességgel rendelkeznek. Ez azt jelenti, hogy képesek semlegesíteni a talaj pH ingadozásait. Ha a talaj túl savas, lúgosan viselkednek, ha pedig túl lúgos, akkor savasan. Ezzel egi stabilabb, a növények számára ideálisabb környezetet teremtenek. Nem kell folyamatosan merickelni, és mestezni vagitozeget bedolgozni, mert a humusban gazdag talaj képes önmagát szabályozni egi bizonyos határon belül. Ez a stabilitás csökkenti a növényűt erőstresszt, ami egyenletesebb fejlődést és jobb terméskötődést eredményez. Ismét egi feladat, amit levesz a válunkról a természet intelligenciája. Most pedig térjünk rá a kedvencünkre, a paradicsamra. A paradicsom egi igazi tápanyag zabáló növényi, különösen a terméskötés és éres időszakában van nagy szüksége kalciumra és káliumra. A huminszavak itt több fronton is segítenek. Először is a már említett kelátképző hatásukkal biztosítják, hogy a növényi folyamatosan hozzájusson a létfontosságú kalciumhoz. A kalciumhiány okozza a retteget szúcsrodhadást, amikor a paradicsom bogjójának alja megbarnul és beszűped. Huminsavas kezeléssel ez a probléma szinte teljesen megelőzhető. Másodszor szerkentik a káliumfelvételt, ami elengedhetetlen a cukorképződéshez, vagyis az édes, zamatos ízhez. Harmadszor pedig a robusztusabb gyökerzet és a jobb vízháztartás miatt a növényi sokkal ellenállóbb lesz a stresszel szemben, ami kevesebb virágelrugást és több megkötött bogyót jelent. A paradicsom egészszerűen imádja ezt a törődést. De a mennyiség nem minden, a minőség legalább annyira fontos. A huminszavak és a szervesszén használata nem csak több, hanem finomabb, táplálóbb és szebb paradicsomot is eredményez. A fokozott tápanyagfelvétel, különösen a mikroelemeké, gazdagabb ízvilágot és intenzívebb színt eredményez. A bogyókban magasabb lesz az antioxidánsok és a vitaminok szintje. Az egyenletes vízellátásnak köszönhetően a paradicsomok héja rugalmasabb lesz, kevésbé hajlamos a repedésre egi hirtelen nagyeső után. A szétfalak erősebbek lesznek, ami azt jelenti, hogy a leszedett paradicsom sokkal tovább pulton tartatóan nélkül, hogy megpuhulna vagi peneszedne. Tehát nem csak a süret pillanatában örülhetünk, hanem sokkal tovább elvezhetjük a saját termesztésű, zamatos és egészséges paradicsomunk ízét. Ez az a minőségi különbség, amit a bolti, mutrágyazott paradicsom soha nem fog tudni nyújtani. A betegségekkel szembeni ellenállóság növelése kulcsfontosságú a sikeres paradicsom termesztésben. A paradicsom vesz és a lisztharmat sok kertés almát tette már tönkre. A huminszavak közvetlen és közvetett módon is erősítik a növényi védekező rendszeret. Közvetett módon, ahogy már beszéltük, egi egészséges talaj ökoszisztémát hoznak létre, ahol a kórokozóknak kevesebb esélyük van,
de van egi közvetlen hatásuk is a növénybe felzivódva szerkentik a védekezésért felelős enzimek és vegyületek termelődését. A növényi immunrendszere felkészültebb lesz, és gyorsabban, hatékonyabban tud reagálni egi fertőzésre. A vastagabb, erősebb szétfalak fizikai akadályt is képeznek a gombaszporák behatolásával szemben. Ez nem azt jelenti, hogy a növényi soha nem lesz beteg, de sokkal nagyobb eséllyel viseli át a fertőzéseket, és kevesebb növényi védelmi beavatkozásra lesz szükség. A cél egi erős, életerős növényi nevelése, ami képes megvédeni magát. Térjünk át az uborkára. Az uborka terméstok gyakori panasa a levelek szárgulása. Ennek több oka is lehet, de legtöbbször tápanyaghiányra, különösen magnézium vágivashiányra vezethető vissza, amit a rossz talajszerkezet vági, a nem ideális pH érték súlyosbít. A huminszavak itt is a probléma gyökeret kezelik, javítják a talajszerkezetet, biztosítják a levegőzöttséget, stabilizálják a pH-t, és ami a legfontosabb, a kelátképző hatásukkal felvehetővé teszik a növényi számára a magnéziumot, a vasat és a többi kulcsfontosságú mikroelemet. Az eredmény, mellizöld, egészséges levelek, amelyek maximális hatékonysággal tudnak fotoszintetizálni. A szárguló levelek a növényi szegély kiáltásai. Ha a talaj egészségére koncentrálunk, ezek a szegély kiáltások elmaradnak, és egi életerős, virágzó uborka állományt kapunk, ami készen áll a bőséges terméshozásra. Az uborka egi gyorsan növő, folyamatosan termonövényi, ami azt jelenti, hogy rendkívül vízigényes és folyamatos tápanyag utánpótlást igényel. Ha a tápanyag ellátás akadozik, a növényi elkezdi elrugni a kis természkezdeményeket, vági deformált, keszerű uborkákat növest. A humusban gazdag talaj, ami kiválóan tartja a vizet, és a huminszavak, amik folyamatosan tárják fel a tápanyagokat, tökéletes alapot biztosítanak a folyamatos terméshozáshoz. A növényi nem szenved hiányit semmiből, így minden energiáját a természképzésre tudja fordítani. Az eredmény heteken át tartó, bőséges szüret, ropogós, ízletes uborkákkal, a rendszeres heti egikét alkalommal történő huminszavas beöntözés a természi időszak alatt csodákra képes. Nem kell többé aggódni a keserű vági görbe uborkák miatt, mert a növényi mindent megkap, amire szüksége van a tökéletes terméshez. Pár sokat beszéltünk a paradicsamról és az uborkáról, a huminszavak és a szervezeten jótékony hatása minden más zöldség esetében is érvényesül. A gyökerzöldségek, mint a répa, a petresszeljem vági a cekla, különösen hálásak a laza, morszalekos talajért, egi ilyen közegben akadálitalanul tudnak növekedni, formás, nagi gyökereket fejlesztenek, a leveles zöldségek, mint a szaláta vági a spenót, a folyamatos nitrogenelátást és az egyenletes vízháztartást díjazzák, ami dús, ropogós leveleket eredményez, a paprika és a padlisán, a paradicsamhoz hasonlóan meghálálja a jobb kalcium és káliumellátást, ami több és szebb termést jelent. Lényegében bármit is termesztés a kertedben, a talaj egészségének javításával, a humusz szintjének növelésével csak nyerhetsz. Ez egi univerzális recept a sikeres, bőséges és egészséges zöldség termesztéshez. Végül beszéljünk egi igazi specialistáról, az afoniáról. Sokan próbálkoznak vele, de keveseknek sikerül, mert az afoniának van egi nagyon speciális igénye, a savanyú talaj. A legtöbb magyarországi kerti talaj semleges vági enihen lúgos, ami az afonia számára halálos ítélet. Ebben a közegben nem tudja felvenni a vasat és más fontos elemeket, a levelei szárgulnak, és a növény lassan elpusztul. A hagyományos megoldás a tozeg használata, de a tozegban jasata nem fenntartható. A huminszavak és a szervezeten, itt is egi, elegáns és környezetbarát megoldást kínálnak. Természetes módon segítenek a talaj pH értéket csökkenteni és egi savanyúbb közeget létrehozni. Ezen kívül a kelátképző hatásuk révén meg enihen lugosabb közegben is képesek a vasat felvehetővé tenni a növényi számára. Ez hatalmas segítség az afonia sikeres termesztéséhez.
tehad hogian is tešik boldoga as afoniat a huminsavak. Elosör is, stabil, savanju környezetet teremtenek a gyökerzonában, ami az afonias számára az otthonos közeget jelenti. Másodszor javítják a talaj serkezetet, ami azért fontos, mert az afonia szekeljen, hogy szalvékonyan gyökerezik, és szüksége van a laza, levegős talajra. Harmadszor, a huminszávak szimbiózisban működnek azokkal a mikrorhizagombakkal, amelyek elengedhetetlenek az afonia tápanyag felvételéhez. Lényegében segítik a növény természetes partnereinek munkáját. Negyedszer pedig folyamatosan biztosítják a felvehető vasat és egyéb mikroelemeket, megelőzve ezzel a klorózist, vagyis a levelek szárgulását. Ha afoniát szeretnél termeszteni, a huminsavas és szerves talajkezelés nem egy opció, hanem szinte kötelező eleme a sikernek. Ezzel teremteted meg azt a természetes erdei talajhoz hasonló környezetet, amit az afonia bokrot imádni fog. Hogyan juttassuk ki ezeket a csodasereket? A legtöbb termék folyékony koncentrátum vagipor formázsában kapható, ami rendkívül egészszerűvé teszi a felhasználást. A leggyakoribb és leghatékonyabb módszer a beöntözés. Egészszerűen kevert el a gyártó által javasolt mennyiséget egy öntözőkannányi vízben, és lokszold meg vele a növények tövet. Ezt a vegetációs időszakban érdemes 2-3 hetente megismételni. Egy másik lehetőség a lombtrágyázás, ilyenkor egy hígább oldatot permetezünk a növények leveleire. Ez egy gyors segítség lehet hiányi tünetek esetén, mert a leveleken keresztül gyorsabban szívódnak fel a tápanyagok. Palantázáskor vagi ültetéskor pedig érdemes a portvagi granulátumot közvetlenül az ültető gödörbe keverni, ez egy fajta rajcsomagot ad a fiatal növény gyökereinek, segítve a gyors begyökeresedést és a kezdeti fejlődést. A módszerek kombinálhatók a maximális hatás érdekében. Miért mondom azt, hogy ez a lusta kertes legjobb barátja? Mert a huminszavak és a szerves szén használata egy hosszú távú befektetés. Nem egy azonnali, ideiglenes megoldást kínál, mint a mutrágia, hanem évről évre építi és javítja a talajodat. Egy egészséges, humusban gazdák talajszokkal kevesebb munkát igényel. Jobban tartja a vizet, tehát kevesebbet kell öntözni. Elnyomja a kórokozókat, tehát kevesebbet kell permetezni. Feltárja a tápanyagokat, tehát kevesebbet kell trágyázni. A gyomok is nehezebben telepednek meg benne. Lényegében egy önfenntartó, önzabályozó rendszert hozol létre a kertedben. Ahelyett, hogy folyamatosan tüzetoltanál és problémákat kezelnél, inkább a megelőzésre és a rendszer egészségére fókuszálsz. Ez a szigáziókos, hatékony és fenntartható kerteskedés, ami több örömöt és kevesebb felesleges munkát jelent. Nézzünk egy egészszerű, gyakorlati tervet a szezonra. Tavasszal az ültetés előtti talaj elokésítéskor dolgozzunk szerves senet vagihumus tartalmú granulátumot a talajba. Ez lesz az alap, ami egész évben táplálja a talajeletet. A palanták kiültetésekor az ültetőgödörbe tegyünk egy keveset ezekből az anyagokból, és az elszóbeöntöző vízbe már tehetünk egy adag folyékony huminszavat is, hogy segítsük a gyökeresedést. A növekedési időszakban körülbelül 3 hetente ismételjük meg a huminszavas beöntözést. Amikor megjelennek az elszóvirágok és terméskezdemények, érdemes lehet egyiket alkalommal káliumban gazdagabb, de szintén huminszav alapú tápoldatra váltani, hogy segítsük a terméskötést és az erést. Ezzel az egészszerű tervvel a növényeid mindent megkapnak, amire szükségük van, a talajot pedig évről évre termékenyebb és egészségesebb lesz. Nincs szükség bonyolult táblázatokra és tukatnyi különböző flakonra. Az alap a talaj egészsége, a többit pedig a természet elvégzi. Tehát, ahogy láthattátok, a titok nem a növények, hanem a talaj táplálásában rejlik. A huminszavak és a szerves szén nem csupán trágják, hanem a talaj életelik szírjei. Visszaadják a földnek azt az oszi erot, ami egy egészséges, ellenálló és boszegesen termokert alapja. Ezzel a módszerrel nem csak a pénztárcadat kimeled meg a drága mutrágiáktól, de a környezetet is, és ami a legfontosabb, sokkal egészségesebb,
tapla lob es finomab elel missert tesel as astalra, es abefektetes atala jodba as egik legjob döntes, amit kertes kent hozhats, köszönöm szépen, hogi velem tartottatok, remélem, hasznosnak találtátok ezt a videót. Ha igen, ne felejtsetek el feliratkozni, a csatornára és nyomni egy lájkot, hogi minél több kert baratos eljussanak ezek az információk. Ez most ti jöttök, nektek mi a legnagyobb kihívás a kertben. A kártevok, a betegségek, vagi a gyenge termés. Írjátok meg kommentben, beszélgessünk róla.